nem lehet nem kiemelni azt, hogy egy világméretű összefogás vagy üzenet terjesztésére az élsportnál és a profi sportolók bevonásánál hatékonyabb eszköz nincsen. Az amerikai sportolók éppen ezért évek óta csatlakoznak októberben az emlőrák, novemberben pedig a prostatarák elleni küzdelemhez, és most mi is erről fogunk majd beszélgetni, méghozzá mai első vendégünkkel, a Magyar Rákellenes Liga gazdasági elnök helyettesével, dr. Rozványi Balázsral. Doktor úr, legyen szíves! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! A rózsaszín szalag, igen, ami mit is jelképez? Ez az emlőrák elleni küzdelmet, október az emlőrák elleni küzdelem hónapja, és ebben a hónapban viseljük ezt ennek a jelzésére. Azt hiszem, hogy nagyon-nagyon fontos a sport egy ilyen üzenet terjesztésében. Mit jelent mondjuk az emlőrák elleni küzdelem terjesztésében az, hogy minden egyes NFL pályán egy óriási rózsaszín szalag, ami figyelemfelkeltő, vagy hogy akár ezek a profi sportolók elmondják a saját történeteiket? Azt gondolom, hogy óriási olyan közönséghez juthatunk el, akikhez amúgy nem jutnánk el, és olyan embereknek tudjuk eljutatni ezt az üzenetet, tudják eljutatni ezt az üzenetet, hogy az emlőrák, az időben felismert emlőrák az gyógyítható, akik amúgy esetleg nem találkoznának ezzel az üzenettel. Ezért örülünk mindenféle ilyen kezdeményezésnek, és örülünk, hogy a Steelers is felajánlotta ezt. Már harmadik éve dolgozunk velük együtt. Ők kerestek meg minket annak idején, hogy szívesen bele lennénk egy ilyen együttműködésben. Az elmúlt években egyre nagyobb eredménnyel sikerült ezt az alkalmat meg összehozni. Neked is volt esélyed, Bill, arra, igen, hogy volt szép rózsaszín botod is, ugye? Igen. Rózsaszín boton, rózsaszín mezem, így van, Székesfehérváron már egyszer a Volán csatlakozott egy ilyen kezdeményezéshez. Örülök, egy Continental kupa döntőn volt, azt hiszem, egy 4-es tornán volt az, amikor a Volán rózsaszín mezbe, rózsaszín bottal játszott pontosan ezért, és utána a mezek el lettek árverezve, és a befolyt összeg azt hiszem pont a Magyar Rákellenes Ligához jutott el, úgyhogy akinek volt már a környezetében, meg sajnos szerintem mindenkinek volt az ismeretség körben, hogy valaki esetleg beteg lett, úgyhogy mindenki tudja, hogy ez milyen nehéz, és hogyha valaki már olyan picit tud tenni érte, akkor tényleg ez egy jobb világ lesz. Igazából ugye ennek két fő üzenete van, azt gondolom. Az egyik az, hogy lehet segíteni, akár pénzzel, és el kell menni ezekre a szűrővizsgálatokra. Magyarországon mi a tapasztalata a szűrővizsgálatokra való elmenetellel kapcsolatban? Hát mondjuk az emlőráknál két nagyon fontos dolog van. Az egyik az az önvizsgálat. Ezt fiatal korban meg lehet tanulni, és meg is kell tanulni. A Magyar Rákellenes Liga is ott van az iskolákban, és igyekszik megtanítani a lányoknak az emlőönvizsgálatot, fiúknak a hereönvizsgálatot. Ez azért fontos, mert minden nőnek minden hónapban tulajdonképpen el kellene végezni ezt az önvizsgálatot, és hogyha valami szokatlant tapasztal, akkor el kell menni a szakorvos, hogy aztán ő döntse el, hogy tényleg olyan probléma van-e, amivel érdemes foglalkozni, vagy kell foglalkozni. A másik része a 45 év és a 65 év közötti női korosztálynak van a behívásos emlőszűrés. Ez azt jelenti, hogy ezeket a nőket minden második évben behívják, és megvizsgálják, hogy nincs-e arra utaló jel, hogy valami rossz indulatú dolog kezd náluk kialakulni. Erre sajnos a nagy átlagban körülbelül csak a 40% megy el. Ezt, hogyha tudnánk emelni, ez a fejlettebb kultúrai országokban 70%-ot is elér, és nálunk is vannak olyan vidékek, ahol nagyon jól megszervezik a szűrésre való bemenetelt, ott is eléri a 70%-ot, de sajnos nagy átlagban nem. Tehát a másik üzenet, hogy tessék szíves lenni, elmenni erre a szűrővizsgálatra, mert hogyha negatívan le lett, tehát nem találnak semmit, akkor az ember megnyugodhat, hogy egészséges, ha meg valami pozitív dolgot találnak, tehát cselekedni kell, akkor pedig az idő a legfontosabb faktor ebben a történetben, hogy minél hamarabb cselekedni, és minél hamarabb elvágni a rossz indulatú daganat útját. Térjünk át egy picit novemberre, vagy mondjuk úgy, hogy novemberre, amikor a prostatarák elleni kampányhoz lehet csatlakozni. Meg is akartam kérdezni tőled, meg tőled is, de hát most már látom, hogy Bill már készül, ugye nekünk már volt kapufa bajuszunk tavaly, valami hasonlóval készül. Beszéltem Baskával, ő szintén csatlakozik. Levi? Van azért. Hát én már csatlakoztam egy jó néhányszor a tengeren túlon, de nem szerettem egyébként már, mint a jó, de hát akkor már de hát nyilvánvalóan persze az ember
az ember ebbe nagyon szívesen beleáll, de hát nem szívesen néz a tükörbe olyankor. Kiteszünk valami karikát. Ja, nagyon. Doktornak esetleg kell Lenny McDonald. Igen, nekem az lenne a szokott, hogy már 30 éve hordom ezt a szakállat meg a bajusz. Nyilván az lenne a furcsa. De ha az urak beszállnak avval, hogy megneveztik, akkor én beszállok avval, hogy lenyíratom. Ennél az asztaláig meg is beszéltük, a Trash Talk stábja tehát csatlakozik a Movemberhez, és egy picit félve kérdezem meg, mert hogy azért menjünk végezen, hogy hány éves korban is kellene először elmenni nekünk férfiaknak egy tisztességes prostatavizsgálatra? Hát 50 fölött mindenképpen. De hogyha a családban van valami... Jövő hét. Nekem nem volt. Jó volt. Szóval érdemes elmenni a tapintásos vizsgálatra, aztán megint a szakorvos eldönti, hogy van-e további tennivaló, és ezt évente érdemes megismételni. Azért, hogyha valami megint kezd kialakulni, akkor időben ott lehessen az ember és léphessen. És ebben segít a Movember mozgalom. Abban is már harmadik éve együttműködünk egy társasággal, szerencsére több független kezdeményezés is van, szívesen fogadjuk ezt a fajta jelentkezést is, sőt, akkor én is benevezek erre. Rendben, a fényképet majd biztosan fogunk kérni, és ha valaki most még ezen kívül szeretne tenni, annak tudunk mondani és természetesen mutatni számlaszámot, illetve... Igen, a Magyar Rákenes Liga számlaszámát remélem ki tudják írni, és köszönöm szépen, és ott van a Magyar Rákenes Liga honlapja, illetve a Steelers honlapja, meg a ligának a Facebook oldala is, ahol nyomon lehet követni az eseményeket. Kérjük, hogy támogassák, és vegyenek részt főleg a szűrésekben. Nagyon-nagyon szépen köszönjük dr. Rozványi Balázsnak, hogy itt volt, és megosztotta velünk ezeket az információkat, és akkor Movemberben találkozunk.